Sziasztok, itt Wolf Gábor. Kicsit filozófikus hangulatban, éppen itt élvezem az életet, és járok körbe a városban, és szeretnék egy bizonyos dologról beszélni, csak egy dologról, hogy gondolj végig valamit, hogy a te céged hogyan hat másokra. Lehet, hogy te most úgy gondolsz magadra, mint a marketing kommandó követőjére, de igazából nekünk minden követőnk vezető. Minden követő vezető, akinek van egy saját tábora, akire kihat. És itt nem csak arról van ám szó, hogy jobban menjen a céged, meg jobb legyen a profitod, hanem valami sokkal nagyobbról. Hadd mondjak egy pár példát. És sziasztok, jó estét, aki most csatlakoztok. A fél ország azért panaszkodik, mert a nemzeti dohánybolt. De itt van Barát András, aki csinál egy céget, és több százaknak, több ezreknek segít leszokni a dohányzásról. Vagy a fél ország panaszkodik, hogy Magyarország a legdepisebb ország. Erre jön Bagdi Bella, aki eléri, hogy ma már több mint 350 iskolában van boldogság órája. Vagy mindenki panaszkodik, hogy a legelnyomottabbak a nők ebben az országban, és a női jogok, a női önbizalom sehol. Itt van Békési Brigitta a Beauty Robics-szal, aki azon dolgozik, hogy nők százainak, ezreinek jöjjön vissza az önbizalma, hogy érezze jól magát a bőrében, hogy legyen egészségesebb, fittebb. Vagy itt van a BNI, amikor én kidolgoztam, hogy az első üzleti tapasztalatomat azt Angliában, meg az Egyesült Államokban szereztem. És ott teljesen természetes volt, hogy két üzletfél az egymás iránt tisztelettel, bizalommal ültek le, hogy arra törekedtek, hogy win-win legyen, és amikor hazajöttem, teljesen meg voltam döbbenve, hogy itthon mennyire más. De amikor elmegyek egy BNI találkozóra, vagy beszélek BNI-sokkal, ők totál egy másik ország kultúrájában élnek, egy igazi nyugat-európai kultúrát hoznak haza. A Stipich Robi, Mezőmoni, ugye a Builder és a Peak, akik szerintem már százezres nagyságrendben tették egészségesebbé embereknek az életét. Vagy a Böröcki Zsuzsi, aki az egész könyvelői szakmát tolja maga előtt, és emeli föl, és teszi őket jobbá. Úgyhogy itt messze nem csak arról van szó, hogy futtasd fel a céged, meg profitálj többet. Itt arról van szó, hogy része vagy egy olyan közösségnek, amivel része lehetsz valami sokkal nagyobbnak. Köszönöm a figyelmet. Jó utat nektek. Sziasztok!